Na szervusztok gyerekek, itt vagyunk egy újabb videóban, és itt sétálunk szépen a Haller utcán felfelé a Soroksári út irányába, és ugye párhuzamosan megyünk a 24-es villamos vonalával egészen a Soroksári útig, ugye? Ahol normál esetben egy ívben ráfordulna a 2-es villamos, illetve hát ugye a 24-es villamos közös szakaszára és a közvágó hídon végállomásozna, ezt azonban most nem teszi meg, hiszen egy hete volt, hogy videót készítettem arról, amikor még minden üzemszerűen működött, hogy hamarosan ott feltúrják a Haller, illetve a Soroksári kereszteződését, és ugye egy új deltát építenek ki, illetve hát valamelyes mondhatjuk, hogy a pesti fonódó kezd el megépülni, és majd egy új villamos viszonylat jön létre a keleti pályaudvartól a Jászai Mari térig, amit én tényleg csak úgy tudok, és azt abban a videóban is elmondtam, hogy ez az ominózus viszonylat majd csak egy bizonyos időszakra jön létre, azaz pont akkor, amikor a metró középső szakaszát újítják fel, mert alap esetben valljuk be, nem erre van szüksége a budapesti embernek, hogy most a keletitől a Jászaiig legyen egy közvetlen járat, hanem esetlegesen majd az 51-es villamost, azaz Erzsébetet szeretnék becsatlakoztatni a belvárosi életbe egy közvetlen járattal, és erre majd ugye itt pontosan itt nyílik lehetőség, és ugye itt nem is kell hozzá semmit sem kiépíteni, hiszen az 51-es az itt megy, és így rá tud fordulni a 24-es, aztán ugye a kiépített vágányon keresztül a 2-es vonalára is be tud menni a Jászaira, és szerintem ennek lenne a legnagyobb értelme. Sokan írtátok, hogy akkor mi lesz ugye a Mester utcával, hiszen az majd tovább megy, vagy hát most is tovább megy ugye, vagy hát most még tovább megy a villamos viszonylat, ugye? És a Mester utcában végződik, ami szerintem egy elég furcsa végállomás. Én azt tudnám elképzelni, de erről ez tényleg csak az én elképzelésem, hogy egy esetleges betétjárat lesz akkor majd, ami a Jászaira majd vegy, vagy esetleg az lesz majd, ami a Mesterhez megy, a betétjárat, ezt nem tudom, de igazából az szerintem is biztos, ugye sokan írtátok, hogy ezt nem fogják feladni azt a szakaszt, hogy valószínűleg a Mesterig lesz villamos. De hát ez a jövő zenéje egyébként, és én ezt még hivatalosan nem is olyan láttam leírva, ezt pusztán olyan emberektől hallottam, akiknek a szavára azért adok, és akik benne vannak a közlekedésben, nem csak hobbi szinten, hanem munka szintjén is. És egyébként láthatjátok, hogy hát nem hiszem, hogy látjátok, de egyébként csak a Haller utca Soroksári útig közlekedik a 24-es villamos. Onnan pedig igazából nincs pótlóbuszozás, hanem az egyéb járatokkal lehet a Soroksárin tovább utazni és a közvágóhídig elmenni. Igazából szerintem sincs értelme nagyon pótlóbuszokat indítani, mert az a szakasz akkora forgalomban nem bír, hogy ne bírná el a 2-es, illetve az egyéb autóbuszok ott a forgalmat. De mindjárt oda lyukadunk, és akkor megnézzük, hogy mi az ominózus helyzet. Most hasít át a keleti pályaudvar felé a 24-es a kúszóváltón, ami ugye csak egy ideglenes történet, hiszen a ideglenes végállomásra itt tud most bemenni. Ezt egyébként mindjárt láthatjuk majd, hiszen épp a keleti felől is jön egy villamos, és akkor megnézhetitek, hogy ez hogy is működik, de ilyet egyébként már amikor a 4-es 6-osnak a felújítása szinte minden éve megtörténik, akkor ott is láthatunk és láthattuk is, hiszen én is videóztam. Ez egy nagyon-nagyon klassz kis szerkezet, ilyen ideglenes állapotokhoz, ami annyira nem lesz ideglenes olyan szempontból, hogy most egy jó fél évig itt erre kell számítani. Abban nem menjünk bele, hogy mi fog tartani fél évig itt, de fél évig erre kell számítani. Ez egy hivatalos információ, ugye a BKK honlapján lehetett olvasni. És akkor így vonul be ott a... Hát mindjárt elmegyünk, úgyis arra sétálunk, hát le is vacakoljunk. Így vonul be a végállomásra. Ugye igazából amikor visszaindul a keleti felé, akkor már nem kell váltani, csak át kell menni a kúszóválton. És ugye azt hiszem, hogy 10 km/h... 10 km? Lehet, hogy 5. Hát nem tudom, hogy a hivatalosan mi a szabály, hogy hány kilométer per órával lehet áthaladni rajta, de nagyon csökkentett sebességgel, az biztos. És akkor így biztos, hogy nem mondok butaságot, de pontosan nem emlékszem. Pedig egyébként ezt már egyszer megkérdeztem egy villamos vezető ismerősömtől, de most elfelejtettem. Annyira nem is lényeges.
És akkor kialakítottak itt egy ilyen, hát ugyanúgy, mint ez sémában ugyanazt csinálják, mint amikor a 4-es, 6-os felújítása van, egy ideglenes peron, itt megáll a villamos, és utána szépen indulhat vissza, ugye átmegy a kúszóválton, és ennyi. Semmi több nem történik. Sémával ugyanaz, mint amikor a 4-es, 6-os felújítása, ez igazából bármelyik villamosnak a ilyen formájú felújítása megtörténik. Az meg egy érdekes dolog, hogy a 2-esek, ha jól tudom, akkor a... Nem tudom, hogy mind, de hogy a szép Ilonából állnak ki, ami nem semmi, azt el kéne még csípni, és majd rajta leszek a dolgon, hogy el is csípjek egy ilyen kiállási sorozatot. Meg azt is tudom, hogy a Boráros környékén 2-2-es villamos talomba félre van téve, azok bármikor bevethetőek, hogyha bármi probléma van a vonalon, és azok délután biztos, hogy kint vannak, mert már láttam, csak azért mondom ennyire többször is, és mind a két alkalommal délután voltam arra. De hát láthatjátok, hogy itt volt villamospálya, nincs villamospálya. Igazából azért vagyok meglőve ezzel a fél évvel, mert ugye nem csak az a kis, mondjuk ezt nem tudtam, hogy ennyire itt ennyire bejön a felújítás. Én azt hittem, hogy tényleg csak ott azt a nagyon kis részt csinálják, akkor ezt mondjuk rosszul tudtam. Ettől függetlenül még így sem érzem ezt a fél évet olyan marha reálisnak. Ugye, mint láthatjátok, egyelőre inkább a rombolás történik, ami egy teljesen természetes folyamat ilyenkor. És hát ugye azt tudnotok kell, hogy nem csak a vágány, új vágány kiépítése, az ív alakul itt meg, hanem korszerűsítve lesz a megállóhely is. Tehát itt azért ilyen formában valóban egy nagyobb munkáról van szó, ezt múltkor is már elmondtam, mert ezt tudtam, ugye a kaffoknak is alkalmas lesz itt a megállási lehetőség. Bár ugye, mint mondtam egyelőre, kaffok nem hiszem, hogy ide fognak nagyon járni, hiszen hogyha elindul a metrópótlás, és elindul az az új viszonylat is, amiről beszélnek, akkor azt ugye tudnotok kell, hogy a Lánchidi alagút miatt egyelőre csak a ganzok tudnak arra közlekedni, tehát az új viszonylaton, a 24-esen lehet bármi, tudtommal, akkor majd, de az új viszonylaton mindenképpen ganzoknak kell menni, amíg a Lánchidi projekt meg nem valósul. Menjünk el erre. Ugye egyelőre itt az új ív, az híre hamva sincsen, de hát egy hét történt. Egy hét alatt viszont olyan szintű melót végeztek a srácok, hogy amúgy le a kalappal. Brutális. Én nem gondoltam volna. De azért van változás. No, és hát azt is láthatjátok, hogy ugye itt van az ív, amikor is itt tud ráfordulni, illetve kifordulni a 2-es vonaláról, ugye arra a közvágóhíd van, most arra megy szépen egy 2-es. És hát egyrészt felsővezeték sincs, úgyhogy köszönjük szépen Miklós, ez egyik kedvenc nézőm egyébként a felsővezetékes munkálatokban részt vett, meg veszi szerintem majd. A másik pedig, hogy ugye én úgy tudom, hogy üzemen kívül van teljes mértékben a váltási, vagy váltó, tehát nincs váltási lehetőség, ezt akartam kihozni magamból. De hát nyilvánvalóan miért is lenne, hiszen feltúrták, sőt elbontották a pályának a 80%-át itt a ideglenes végállomásig. Úgyhogy voltam bőven meló, le a kalappal a srácok előtt tényleg. De láthatjátok, hogy a jelzők is üzemen kívül vannak, le vannak takarva. És akkor itt van a... Átmegyünk, egyébként annyira nem szabályosan, de át fogunk menni, mert körbenéztünk jól, és van szemünk. Milyen meglepő. A vasútépítők. Ez még nem volt múltkor szerintem kint. Szóval itt láthatjátok a projekt részvevőit, hogy kik csinálják. Kivitelezés időtartama és ugye 2020 év vége. Hát sok vagy nem sok, ezt döntsétek el, igazából azért nem értünk szerintem sokan itt az ilyen építői munkálatokhoz, úgyhogy azért ne degradáljuk ezt a tevékenységet itt. Én soknak érzem, de ez nem jelenti azt, hogy sok is. Úgyhogy igazából ebbe azért nem mennék nagyon bele. Láttunk már kisebb munkálatot több ideig tartani, úgyhogy az év végéig akkor meg lesz, és természetesen a továbbiakban is, igény szerint, hogyha persze van igény rá a részletekről, akkor jövök és videózom, dokumentálom az eseményeket, hiszen gondolom sokatokat érdekel. Úgyhogy ezt az írjátok meg, megírjátok meg azt is, hogy mi a véleményeteket
mi a véleményetek a projektről, közben egy újabb ketteset, ugye ezt már múltkor is megállapítottuk, hogy tulajdonképpen a kettes villamosok halmaza van itt, hiszen nagyon-nagyon sűrű a vonal, ez biztos, hogy majd csökkenni fog innen tovább, hogyha az új villamos viszonylat létrejön, hiszen hogyha itt még becsatlakoznak azok az új villamos viszonylatok, amik majd a keletitől járnak, a Jászai felé, akkor szerintem a vonal nem fogja elbírni, illetve a forgalom leginkább nem fogja elbírni itt a jelenlegi kettes létszámmal, de szerintem akkor nem is lesz rá szükség. De ez majd a jövő zenéje, úgyhogy én megköszönöm nektek innen a figyelmet, és remélem, hogy találkozunk legközelebb is. Addig is szervusztok gyerekek, és jön egy újabb kettes szemből. Tényleg tulajdonképpen, hogyha valaki egyébként KCV-ket szeretne videózni, vagy a kettes villamosra, vagy a világ legkönnyebb dolga, szóval bárhova álltok, 4 percenként jön a téma, sőt, hogyha mind a két irányra kíváncsiak vagytok, akkor másfél percenként jön a téma. Úgyhogy ezzel a szép találkozóval, sziasztok!